függöny mögött egy nagyon fegyelmezett kis óvodás csapat várja azt, hogy köszöntse önöket. Szinte, mintha nem is lennének ott. Úgyhogy már én előre is gratulálok ennek a csapatnak, akik most önöket fogják köszönteni. A Hétszínvirág óvoda napraforgó csoportja. Őszi rigmusokat, dalokat és táncokat mutatnak be, akiket fölkészített Janka Zsoltné és Boldog Miklósné. Fogadják őket nagyon sok szeretettel.
a kökény, szedjük te a kötény. A héja már fekete, mókus is gyűjtél ide. Csodádi Imre őszelő, száj-száj ököd jár, jön az ősz, megy a gyár a nevetős, komolykodva jön az ősz. Csillámló derekkel, sárga levelekkel, szörnővel, mosolygóval, fűre koccanó dióval. Kék a szilva, zöld a szára, jó lesz neked uzsatára. Barna magját kiveszed, édes húsát megeszed. Rózsi szörnőbe két szár lesz szövök, szia fújja, fúj dogálja, harmadnapos hajdogálja, sűrű, sűrű napasa, sűrű, sűrű napasa. Vörös csilla, ősszel az erdő, ősszel az erdő, mindig oly különös. Dél csillan a fákon, és a reggel már ködös. Szőlőleve csordul, száraz öködnyál is. Vadludak vonulnak, velük megy a nyár is. Fázik a föld reszket, levél hullerája, télig melegíti sárga új ruhája. Piros alma, de kerek, kóstoljuk meg gyerekek. Úgy-e édes, úgy-e jó, nekünk hozta őszanyó. Piros alma, de kerek, kóstoljuk meg gyerekek. Úgy-e édes, úgy-e jó, nekünk hozta őszanyó. Zsirai László, neveletlen szél, leveleket táncoltat az utcán az őszi szél, amerre jár, minden levél kisebb, nagyobb útra kér. Ahol elfut az őszi szél, minden házba bekopog, hűvös, nedves üdvözlése illeti az ablakot. Találkozhatsz te is vele még az utcákat robot, illemre őt nem nevelték, leveri a kalapon. Kerény dió magyarok, kis mókusnak ez való, odújába elrakja, télen elropogtatja. Vadvirággal odójuk mind telirakja.
Sétálgat csöpcsirió, és látja, hogy körbe a réten van virág, van millió. Sugar a szívvel szedi, két márka majdnem teli. Hanem ajjaj, közeleg a szörnyű baj, mert a mókuska nem veszi észre, hogy egy settengő ravaszíróka követi loppal az erdő óta. Hason a fűbe mászik, csak a farka boltja látszik, és a sok hegyes foga épp mókus húsra vásik. Szömörce bokor mellett megáll csirió mókus, és csöp hangján énekelget. Nem tudja, mi a vész, ezért olyan merész. A róka már közel méregeti magában, hogy zsákmányát egy szuszra hogyan ragadja el. Akkor arra száll egy kis rigó, és kiállt a mókuskának. Menekül gyorsan, Csirió! Szalad Csirió fel a fára, rohan a ravaszi utána, és már a mókus az oduba, falad dühös a róka, mert nem jut neki semmi óma, fenyeget csak fölfele. Megállt te, Csirió mókus, csak egyszer a nét legyere, leszel még a vacsorám, rozsdáló parkú kamám. Akkor a vállán nagy mancsot érez, dörmögő hangot hall, és az a hang kérdez. Micsoda, miket beszélsz, az édes csíjót fenyegeted? Kapsz most tőlem három nagy pofon, vagy elhetve a fejed. Nesze, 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 meg ne süketülj bele. Egy öreg mackó áll mögötte, jaj, de súlyos az a nagy ökle. Ravaszdi nyűszít, nyivákol, nem bújhat a szorításból. Kocogjam át lábon, hold el az illat, ha meglátok az kisebb illat, mert megnyúvasztal a kösegtengő alak. El is kullogott el a róka, Csirió vidáman él azóta. Ugrál a mátrában, fáról fára, talál a réteken ezer virágra, és mert gondja nem lehet él a világba. Zsigmond, jó a ropogó, jó a ropogó, Pili magyaró. Maszkó uram szereti, bokrában felkeresi. Egy tenyeret tele vele, másikkal úgy csap bele, meghámozza láb-láb, és bekapja hám-hám. A tele szedei mancsot, vígan eszé csámcsok. Jó a ropogó, Pili magyaró. A nap az égen hunyni ment, ányéba bújt a tarka kert. Magára húzott hűsavar, bogarat lepkét eltakar. Ugrott a huncuk gesztenye, a kosaramba ült bele. Aztán a dión volt a sor, sötét pincébe bújt a bor. A vakon delásta magát, kaptárba tért a mély család. A jó kis pók meg színezős fonálon gyorsan elrepült. Tücsök nem szól a fű között, kemence lyukba költözött, és mire a nap kikandikált, egy szál virágot sem talált.